2011. május 1-én a terrorakciókért és a 10 éves háborúért felelős Al-Qaida vezért megölik. A küldetést olyan emberek hajtották végre, akiknek nevét talán sosem fogjuk megtudni. Őket egy sortársuk segítette. Magasan képzett elemzők, technikusok és ügynökök, továbbá más igazságra éhes amerikai és szövetséges polgárok. Osama Bin Laden több ezer ártatlan embert ölt meg. Úgy vélem, az ő megölése helyes cselekedet volt. Sőt, mondhatjuk, kiiktatása ajándék az emberiségnek. Az elnök és tanácsadói örvendeztek. Tűzharc volt. Egy nő a testével védte Bin Ladent. Ám az akció utáni napokban kérdések merülnek fel a küldetés hivatalos magyarázatával kapcsolatban. Minket, riportereket, egy dolog nagyon zavart. A Fehérház folyton kemény tűzharcról beszélt, de ez nevetséges, és ezt a hadsereg is tudja. Miután kiderül, hogy a házban megölt emberek közül csak egy volt fegyveres, kérdések merülnek fel, hogy vajon el lehetett volna elfogni Bin Ladent élve. Csak akkor tudtak volna elfogást eszközölni, ha mindenki feltartott kézzel előáll, és Bin Laden is megadja magát. Akkor elfoghatták volna. De ő nem ezt tette, és a harcot választotta. A katonáknak ezért jogukban állt kivégezni őt. Szerintem nem akarták elfogni Bin Ladent. Ha elfogták volna, mit kezdünk vele? Hova vittük volna? Hogy állítjuk bíróság elé? Évekig ment volna a húzavona. Így volt a legjobb. A holttest a tengerbe került, hogy sose lássuk többé. Az Al-Qaida az interneten ismerte el vezérük halálát, megesküdve arra is, hogy támadni fognak nyugati célpontokat, és hogy az amerikaiak boldogságát hamarosan a bánat váltja fel. Akik az Al-Qaida megtorlásától félnek, azoknak azt mondom, hogy ők most a saját sebeiket nyalogatják. Nem is tudják, hogy a megszerzett anyagokból mennyi mindent megtudtunk róluk. Érdemes megfigyelni a muszlim közösség, az arab világ válaszreakcióját Bin Laden halálára. Hallgatnak. Ez jelzi az Al-Qaida hanyatlását. Nem nyerhetnek, és nem is fognak. Nem döntenek meg kormányokat sem a Közel-Keleten, sem pedig Amerikában. A 2011-es arab forradalmak Tunéziában, Egyiptomban, Szíriában és Líbiában feleslegessé tették Bin Ladent az arabok számára. Ezek az emberek nem akarnak egy Bin Laden-szerű vezért. Ők szabadok akarnak lenni, és ezt elérik Bin Ladenek nélkül is. 2011. május 5-én, 4 nappal az akció után, Obama elnök meglátogatja a New York-i Ground Zero-t, és a terroráldozatok hozzátartozóival találkozik. Nem mond beszédet, csak lerója kegyeletét a több ezer ártatlan előtt, akiket itt és máshol öletett meg Bin Laden. A családtagok számára ez az igazság pillanata. A katonák, akik végrehajtották a küldetést, névtelenek maradnak. Szép munka volt! Obama elnök Fort Campbellbe látogat, a 160-as különleges hadosztály otthonába, hogy köszönetét fejezze ki. Az akcióban résztvevő katonákkal titokban találkozik. A Bin Ladent megölő ember személyét még az elnök előtt is leplezik. Egy éjszaka alatt ezek a férfiak történelmet írtak. Ha a technikai kihívásokat, a résztvevők számát és az elkötelezettségét nézzük, akkor ez volt Amerika egyik legnagyobb teljesítménye. Ezt más ország nem tudta volna megtenni.
Ez a helikopter lezuhanása ellenére is tökéletes küldetés volt. Mondhatjuk, hogy ez volt a II. Világháború óta az egyik legsikeresebb és legfontosabb katonai akció. Bin Laden kétséget kizáró kiiktatása lezár egy fejezetet. A terror elleni harc azért folytatódik. A védelmünkbe a jövőben is sok energiát kell fektetnünk.